Igen, igen. Rácsapni. Vissza. Nem. Igen, igen, igen. Vissza. Igen, okos. Dobom oda. Vissza. Most bebukiztam. És ki kell szedni. Vissza kell szedni. Ott van. Ott van. Csak vissza. Vissza. Nem, nem. Ott. Igen, okos. Okos. Dobom oda. Oda. Vissza. Igen, elcsípted. Igen. Visszacsapta. Dobom. Picit mi. Oda. Csap vissza. Szedd ki. Rossz csatkari. Vissza. Igen. Okos. Okos. Dobom oda. És vissza. Igen. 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 Óvatosan, azt nem tetszik. Na mindegy.